Sziasztok! Ez itt egy Minecraft videó lesz. Itt megmutatok egy olyan redstone-ozási módszert, ami majd nem árt, hogyha van elég alapanyagotok, akkor majd jól jöhet, mert ez egy ilyen kapcsolós lámpa. Videó lesz. A világ neve legyen mondjuk kreatív. És akkor új világ létrehozása. Na akkor mondjuk itt egy NPC falu, meg pár slime, amiket gyorsan el is tüntetünk. Akkor meg is csináljuk azt a lámpát. Kell hozzá vöröskőfákja. Itt van. Egy kis ragacsos dugattyú. És lámpa. Meg redstone. Várjunk. Tényleg, de nem is kellett volna. Egy gyűrke. Temessük ezt. Így. Így, ide rakunk 2 ragacsos dugattyút. 2 fölblokkot, mondjuk ez akármilyen blokk lehet. És kéne ugye kar is. Vagy nem. Ugye kéne kar is. Nem, inkább legyen 2 karos. És itt 2 villanyrendszer lesz. 2. Na és itt most vezetgeted a redstone-t. És gondolsz egyet, mondjuk, hogy itt legyen egy világítás. Aztán a másik oldalt is lehet. És akkor mondjuk gondolsz egyet, hogy mondjuk akkor itt legyen a világítás, és ezt így lehet tovább húzni, mondjuk itt húzzuk tovább. Ha mondjuk már ilyen sötét lenne ugye a redstone, itt már ugye nem lehet, akkor azt csináljátok, hogy itt közben betesztek egy ilyet. Nem ilyet, hanem ilyet.
jelismétlő. És ezt így ide rakjátok az irányhoz, és így megerősíti a jelet. És ezt annyiszor csináljátok, amennyiszer szükséges. Na és így kell terjeszteni a házba, attól függ mekkora a házad. Terjeszteni így a házba ezt a lámpát. És ha ugyanezt megcsinálod a földbe, csak ezt az üveget egyel följebb rakod, akkor ez ugyanúgy világítani fog. De nézzük, hogy működik-e. Ha elviszed, lekapcsolódik az az egész. Ha ezt elviszed, akkor meg az az egész. Ha bekapcsolod, bekapcsol. Ha azt is bekapcsolod, bekapcsol az is. De úgy is lehet, hogy az egyik ki van kapcsolva, a másik be. Szóval, körülbelül ennyi is lett volna a videóm. Sziasztok, remélem valakinek jó tanácsot. Remélem hasznos, amit mutattam. Remélem hasznos lehet, amit mutattam. Na, hát akkor sziasztok! Iratkozzatok fel, ha tetszett. Kicsitim 05 voltam.